Sziasztok, én Zsolti vagyok, és ma Battlefieldezni fogunk, miközben imádkozok, hogy fölmenjen a Stardew is okosságom. $558 pont! Hogyan? Ja, gondolom, izé flaget capture-oltam. Nem beszpotolunk valakit a smoke-ra keresztül? Menj! Ezért ikasz van? És már biztosan. Próbáljunk meg alulról betörni. Ah! Új, kicsit lagol a szaró, ez nem mindig. Tudod valaki mondjuk. Na nézzük. Valaki még esetleg kér. Nem. Nagyon ügyes fiúk vagytok. Ez ilyenkor tök jó. Na, hát ez egy jó kör volt. Istenem. Hú, hallod. Ez nagyon kemény ilyenkor. De ez most egyébként a tök nagy. Aj. Nem érdeltem meg azt az állam, hogy az AK-1-szével nagyon nem lehet velem messzire lőni szerintem. Mert hogy nekem nem megy, ez bizti. Honnan lőttek? Csak azt látom, hogy csattognak a golyók, de hogy... Ja, ott voltak alul. Ja, most már értem akkor. Viszont van itt egy trükk. Általában azon a sarkon szoktak kempelni, de ha oda belősz RPG-vel, látjátok, elhiteltem. Elhiteltem. Szépen megint becélzed a sarkot, belősz. Hát most nem volt ott senki. Próbálj meg minél inkább ebbe a szögbe állni és lefele célozni a földre. Mert ott szoktak meg nagyon sokan guggolni. De ahogy láttam, most nem volt ott senki sajnos. Nem tudtam nektek megmutatni a trükköt, de hogy csomószor van az, jó lenne, ha ebből az a na vége. Hát, csomószor van az, hogy onnan simán egy double kill le tud tolni az ember. Na megint eltaláltam valakit. Kaptam is rá kill assistet. Fuck. Jó, hát ez volt a legeslegnagyobb hülyeség, amit el tudsz képzelni, és még újra is élesztettek rá. Remélem még egyszer nem szednek be oda a halál közepére. De viszont az enemy team elég rendesen tolja visszafele. Ami hát számunkra nem a legjobb hír, de... Egyébként a következő BFS videót megpróbálom stabil 60 FPS-re föltenni. Ez már nagyon jó lenne. Szia! Kicsit följebb kell célozni, de most már vágom hol a srác akkor. Az eléggé. Ott világít a szkópja. Fuck! Jaj, sniperezik! Hát erről nem volt szó eddig. Így esélyem nem volt mondjuk. Így, kb. Így. Van így. Szerintem berobbant az alagútba. Mindegy, megpróbálunk alulról betámadni. Ez most ezen a mi RPG-je volt be? Ott volt valaki? Nem. Csak ez a srác.
Ja, persze. Hát, hagyjuk is. Mindegy. 9-2, nagyon jó statúval vagyunk, bár ez a Rampage, amikor bementünk oda az enemy háta mögött, ez ezt nagyban elősegíti. Valamiért videórekord van, és nem tudok felvenni. Egyre jobban beszélek. Na, tehát, hogy valamiért videórekord van, és nem tudok ölni, nem tudok játszani jelen pillanatban. Halló? Megölhetlek, kedvesem? Nehogy eltaláld. Ja. Mindig az a izé. Pötyögtetés oda föl. És elkaptam a srácot izé fejre, az elég szép volt, de hát... Nézzünk valami jó kis dolgosságot a fegyverre. Laser sight, nem, bocsánat. Stewie grip vagy ergo grip? Ergo. Azt tetszik jobban. Nem kell változtatni semmit, valami sight-ot kaptam rá. Nem halló, sokkal jobb, nagyon jobb. Hát akkor indulhatunk újra be a csatába. Nem változtatunk igazából sokat. Ez a kedvenc fegyverem, az AKC. Ó, basz. Ne, de ez annyira idegesítő, amikor valaki ezzel az M320-szal löki befele a gránátokat. Jó, mondjuk az RPG sarokra belövős taktika sem a legbarátibb, de hát igazából mind a kettő ilyen akkora köcsökség, szóval majd vegyük, úgyhogy nem szóltam. Jobbra lesz valaki, ezt gyorsan anyádból lőj. És vannak gondok ezzel a Stardew Valley-vel, mert a YouTube ugye beállítottam mindent, szépen földolgoztam már a videót, mert először föltölti, aztán földolgozza, és utána így ott van közvetítem, és nem engedi valamiért megnyomni, pedig mindent kiválasztottam, és mindent beixeltem, meg kiixeltem, meg anyám kínja. Ne! For real? Ezt is nem mondod, hogy ő. Mindegy. Most ahogy látom, nagyon be vannak oda kempelve, tehát ha alulról be sikerülne menni nekik, azzal lehetne kacérkodni. Volt senki? Nincs senki. Jó. Ez itt oké. Ja, hogy ők próbálnak alulról bemenni. Már egy kicsit itt tűnjél el? Kicsit érdekesebb a dolog. Te is jó lenne. Kösz. Hálás, kösz, plusz. Fuck, amire ide érek, már mindenki meghalt. Mindegy. Menjünk előre. Ja, behalok. Kösz. Ott van. Nem ment. Srácok, jó lenne megindulnánk, mert ebből így nem lesz befolsolás. Ott van a smogba. Nem én lőttem el. És asszisztot kaptam. Az hol? Ja, hogy ottan. Hát akkor nem is csodálom ezeket. Kicsi tünderbe jelölket. Jaj. Hogy enném meg őket. De így lassan egyébként sajnos vége kell, hogy legyen a videónak, mivel megint, mint az előző videóban említettem, a tárhely az nagy úr, és ha nincs, akkor nem igazán megy a felvétel. Szóval még egy pár kört lejátszunk, aztán nagy valószínűséggel x-elem a videót. És akkor szintén el kell mondjam, hogyha tetszett nektek ez a videó, akkor ezt jelezzétek egy lájkkal vagy egy kommenttel. És ha esetleg szeretnétek még ilyen tartalmakat a csatornán, akkor ebből fogom tudni. Jó. Na, de nem. Ezt ilyet nem játszunk legközelebb. Még itt meghalok egyszer, aztán utána offolom a felvételt.
Let me kill you. Okay. Menj. Oh, la. Wow, ez jó volt. Oh, hátba. Na jó. Oh. Jó, hát akkor ezt most úgy veszik, hogy semmi nem történt. Hátból lőnek? Mit nem kapsz? Na jó, hát akkor gyerekek, én itt el is köszönnék. Köszönöm, hogy ha velem tartottatok ezen a videón. Ha tetszett, like. Ha tetszik a tartalom a csatornámon és így minden, akkor mehet nyugodtan egy sub. És akkor látlak titeket a következő videóban. Szia!